Mára Magyarország lett a Kárpát-medence legnépesebb országa. Nyugat-Európához képest ez a béke és a biztonság szigete. Erről Orbán Viktor beszélt Sátoraljaújhelyen a trianoni békediktátum centenáriuma kapcsán. A kormányfő úgy fogalmazott, hogy a magyarok soha többé nem engedhetik meg maguknak a gyöngeség luxusát. Mindig az lehet a miénk, amit meg tudunk védeni. A miniszterelnök azt is mondta, hogy nagy nemzetté csak az válhat, amely megjárta a kálváriát és kiállja a próbatételeket. 1000 éves történelem áll mögöttünk, ezért mi felül emelkedünk az itt és most korlátain. Mi látjuk Pozsonyban Bratislavát és Kolozsvárban Klust. Látjuk, mert magyarul nézünk a világra. Látjuk a hazát a magasban, de látjuk a fűszálak alatt is. Ha magyarul nézel, elfogadod, hogy a szlovák szlovák marad, a román pedig román. Látjuk szomszédainkban azt, ami elválaszt, de azt is, ami összeköt. Aki magyarul néz a világra, Szent István szemével lát. Szent István szemével látni a 21. századot azt jelenti, hogy mi a velünk élő népekkel akarjuk nagyjá tenni a Kárpát-medencét.